Na, sziasztok srácok, én Erdély vagyok, és ez egy 1v1 videó lesz, amiben elméletileg 1v1 van, de megérkezett egy gyerek, aki nem bánt, úgyhogy jó. Na vego. Jó, hogy te már ütsz. Ha ezt tud PvP-zni, azt vettem észre. Vagy talán egy kis presszer? Nem. Ő csak tud PvP-zni, szerintem. De ne üssél már, te nyomorék! Engem is ütsz. Igazából úgy nézem, hogy kiegyenlített lesz a fight. De aztán lehet, hogy simán nyer. Mert ő tud PvP-zni. Aha, azt se tudom, hogy hol van fasza. Most viszont kapott egy kicsit. Takarodj már facecam. Aha. Majdnem kilökött. Nem baj igazából. Lejárt a potim. Sokkal többször tud megütni. Igazából ő jól fightol. Mindjárt kapok. És ő kapott, az igen. Ezt nem nagyon értem. Na mindegy, igazából nekem ez csak jó. Most viszont kaptam én is. Valószínűleg így van, kapott a csizmája is. Igazából ez a videó ennyi is lett volna, szép volt, vego, sziasztok!